Bánjunk jobban egymással, adjunk hangot egymásnak. Ez a Nem Oké Podcast. A mikrofonnál Rónai Egon. Tisztelettel köszöntöm Önöket! A Nem Oké kampány kapcsán, ez most már a harmadik műsor, amivel azzal foglalkozunk, hogy a korosztályos, az iskolán belüli, vagy akár sportegyesületen belüli zaklatás, a bullying hogyan érint, és hogyan hat egy egész életre. És sok esetben ez bizony így van. Most olyan vendégeink vannak, akik a sportban járatosak, megmérették magukat. Talán a legkevésbé Muszimba Dávid Denis, de hát neked is van sportolói múltod, igaz? Hát amatőr szinten, lelkes amatőr szinten, de igen, amióta az eszemet tudom, sportolok, kosárlabdát, focit, ezt így felváltva, de inkább a kosárlabda, de én egyesületben sose játszottam. Na, akkor ettől te érintetlen vagy. Nem úgy Varga Dániel olimpiai és világbajnok vízilabdázónk, és most már edzőnk. Szervusz, örülök, hogy te is itt vagy. Te is mesélsz majd arról, hogy mit éltél át, és minek kell, és minek lehet véget vetni, hogyha az edző odafigyel, vagy akár a csapattársak odafigyelnek, és dr. Neszmélyi Emil, aki meg kosárlabdázó volt, és most kosárlabda vezető, és egyébként meg jogászként eleve egy kicsikét más szempontot is be tud hozni ebbe a beszélgetésbe. Örülök neked is. Örülök, hogy itt lehetek. Szóval kicsit távolabbról elindítva, mert itt már sok mindenről beszéltünk az előző két adásban, azt kérdezném inkább tőletek, hogy amikor egy gyerek bekerül egy közösségbe, és nem tudom, ki emlékszik a saját gyerekkorában arra a pillanatra, amikor belép egy öltözőbe, egy osztályközösségbe, valahova, ahol ő idegen, ahol ő másképp néz ki, mint ahogy a többiek összezárva egy csoportként őt várják, akkor hogyan tudja megvédeni magát? Hogyan tud védekezni? Vagy kell-e rögtön védekezni? Vagy teljesen nyitottan bemegyünk, és aztán majd fogad minket, ami fogad. Vagy pozitív, vagy negatív. Ki hogy élte meg ezeket az első lépéseket? Vannak ilyen emlékeitek? Mondjuk szerintem a uszodából biztosan. Vannak, persze. Én most azért, hogy azon gondolkodom, hogy nekem több részletben kezdődött a sportpályafutásom, és ebben volt kosaras időszak is, tehát végül is van egy közös nevező egy hármunk között. A vízilabdával pedig az az emlékem, hogy a tehetségem, illetve a képességeim miatt én mindig az idősebbekkel voltam, és ott az idősebbek, ahogy a fiatalokat fogadták, azért az akkoriban még nem volt annyira egy befogadó közeg, eléggé élt az avatás, illetve annak a kultúrája, hogy azért a fiatal cipelje azokat a terheket, amik ilyen úgymond kuli munkák. Nincsen, előre szeretném úgy leszögezni, nincsen olyan nagyon durva történetem, ami miatt én most panaszkodnék. Inkább azt tudom bemutatni, hogy a kultúrája a közösségnek, illetve a gyerekek közötti akár bullyingnak is, vagy akár az edző részéről jövő bullyingnak hogyan volt jelen mondjuk 25-30 évvel ezelőtt. Hát akkor mondjuk is el. Tehát menjünk a mélyére. Igen. Azzal tudnám leginkább bemutatni, hogy gondolkodtam, hogy velem nem történt semmi. Semmi olyan rendkívüli. És akkor eszembe jutottak azért azok a papucsosok, eszembe jutottak azok az avatások, eszembe jutottak azok az edzői, verbális, ma már tudom, hogy bántalmazások, amik velem is megtörténtek, illetve ott a környező gyerekekkel, csapattársaimmal. És a helyzetet az mutatja, hogy egyébként az első gondolatom az nekem az volt, hogy velem semmi nem történt. Tehát, hogy normalizálódik, hogy kenődik el az, hogy ezek egyébként nem odaillő dolgok, ezeknek nem szabadna megtörténni. Tehát van egy olyan ilyen felelősség elhárítás az emberekben, még azokban is, akiket érték ezek a hatások, hogy egyébként ez tök normális. És ez fontos, szerintem valahol itt kell elkezdeni majd a dologról beszélni, hogy mi az, ami normális, mi az, ami nem normális, mi az, ami oké, mi az, ami nem oké. Amikor te bekerültél, akkor tudtad, hogy mi vár rád? Hát szerintem nem tudja egy gyerek, hogy mi vár rá. Hát annyi inger érkezik olyankor, kapcsolódunk az edzőhöz, kapcsolódunk a környezethez, kapcsolódunk a csapattársakhoz. A csoport dinamika az minden esetben kitermeli a szerepeket. A szerepek
nagyon fontosak, hiszen a valahova tartozásnak a feltétele, hogy legyünk valakik. És a csapaton belül vannak, minden csapatban, minden csoportban kialakul a vicces, a domináns, a főnök, a gondolkodó, a félrehúzódó, a ilyen-olyan, amolyan, és ebből adódóan viszont megtalálják azt az 1-2-3 gyengét is, ha szabad így mondanom, akire viszont jobban rá tudnak szállni. És akit nem lesz, aki megvéd. És akit nyilván rossz esetben nincs, aki megvédjen, pedig lehetne. Tehát akár a csoporttársak, akár az edző. Vagy hát azért kérdeztem, hogy tudtad-e, hogy mi vár rád, mert hogy az uszodai avatás az egy még nem uszodai világban is ismert dolog volt. Tehát azért arról voltak hírek, hogy a csapatok, hogy avatják az újoncokat. Igen, de ezt mondhatom, hogy ez tényleg régen volt. Tehát a mostani ismereteim szerint ezek már nagyon régen kivesztek. Tehát te ezt már megúsztad? Nem, talán én vagyok az utolsó generáció. Na, én kimerem jelenteni, hogy van ahhoz közöm, hogy ma már nincsen avatás, mert amikor a saját korosztályomból a legidősebbek között tartoztam, csapatkapitányként én ezt leállítottam. Nekem ez egy nagyon rossz emlék volt. Ez egy nagyon rossz élmény volt. Kimondottan nem láttam az előnyöt, miközben azért romantizálva volt a dolog, hogy hát az milyen jó dolog, mert belekeményedik, meg akkor oda tartozik a többiekhez, meg hogy ez az élet rendje, de hát egyáltalán nem az, és már szerintem évtizedek óta nincsen. Ugye a gólyatáborok logikája is. Ez a gólyaavatás logikája, és ez ugye ennek az elmúlt években elég nagy visszhangja volt, hogy néhány táborban mekkora ügyek zajlottak körül, és hát a gólyatábori logika is az, hogy mostantól leszel egyenrangú állampolgára az egyetemnek, mint hogy a csapatnak is. Csak most akkor, amikor ott kipattantanak ezek a botrányok, kialakultak, akkor ott nagykorú emberek zaklattak nagykorú embereket, tehát abból nagyon könnyen lehetett olyan ügyet kreálni, hát nem is kellett kreálni, felismerni és végigvinni, ami büntetőjogi konzekvenciákat is maga után vont. Amikor mondjuk utánpótlásban történik valami, és 14 év alattival, és hát mondjuk ez a bullying, hogyha most játékosok egymás között esetéről beszélek, azért ez egy ugyanilyen hierarchikus, és lehet tradíciókra hivatkozni ezzel kapcsolatban, de 14 év alatt, ha például nagyon durva valami, nem lesz büntethető a sportoló, de nagyon fontos, ugye én a Kosárlabda Szövetség programját ismerem, és nagyon-nagyon jó program, ráadásul a Nemzetközi Kosárlabda Szövetségtől indult olyannyira, hogyha valaki, de akár annyira élesen veszik, és annyira komolyan az egészet, hogy van egy e-mail cím a FIBA központjában, hogyha valaki odaír 12 éves gyerek, onnan a központból kivizsgálják az egész ügyet, akár Albániába. Tehát konkrétan nagyon-nagyon erős a jelentési és a megismerési feltételrendszer, és a gólyatáborok összehasonlítva itt a nehézség, mert hogyha ez 14-15 éves, akkor ő már mondjuk büntethető, nyilván mi lehetnék, soha nem lett belőle akkora gond, hogy ebből mondjuk egy javítóintézet legyen, de elvileg lehet, mert a bűncselekmény megvalósul, hogyha ez zaklatási szintig megy. Egyik része ez az avatás, ez valóban egyébként kihalóban van, én úgy tudom, én magam is tudom mondani, amikor én már csapatkapitány voltam, és egyébként én bullying célpontja is voltam, csak nem működött engem. Éppen az a kivételes vagyok, akit megerősített, és konkrétan nem érdekelt, és hogy mondjam, amikor már én lettem abba a pozícióba, hogy itt elhangzottak ugye a szerepek, hogy főnök, ott elő nem fordulhatott olyannyira, hogy amikor megcsináltuk a saját kosárlabdaklubunk utánpótlását Óbudán, 15 gyerekből 650-re mentünk föl, még így a látványcsapat támogatások időszaka előttről beszélünk, tehát ez egy szervezési kérdés is volt. Soha nem ismerült föl, mert a 15 gyereknél is már úgy alakult, hogy a kisebbet védjük. Tehát az egyik ilyen dolog, majd nyilván oda jutnunk a beszélgetésre, nem akarok elébe menni, de hogy nyilván megelőzés, de ott szerencsénk volt. De amiben én csöppentem bele, az nem egészen ez volt, mert voltak bántalmazó csapattársak, volt hierarchia, csak amikor gyengéket keresték, nekem szerencsém volt, nem gyengét találtak. Veled mi történt? Velem ugye hogy tudjuk meg azt, hogy egy komolyabb csapatban avatás lesz, hát bejelentették jó előre, de jó lesz majd, amikor megyünk el edzőtáborban, na majd ott az avatáskor megkapod, azért, mert most engem leszereltél. Ugye már is itt az érdekesség, én elvégeztem a feladatomat, mert hogy leszereltem őt egy bizonyos szituációba, ebből ugye már egy bosszú lesz azért, tehát ugye a jó elnyeri méltó büntetését, ezt a fiatal meg lehetett tanulni, és akkor nekünk papucsozás volt. Pontosan tudom azt, hogy semmilyen, nem éreztem magam jobban a csapattagjának, hogy ezt megtették a nálam idősebbek, és pontosan az volt azonnal bennem, hogy hasonló helyzetben
biztos, hogy ilyet nem fog csinálni. Ők egyébként onnantól kezdve, hogy ezt megtették veled, egyenrangúként bántak veled? Nem, mert nem tagozódtam be. Ott az a helyzet, hogy erős volt a csapatnak a személyiségkomplexe, nem voltak meg az áldozatok. És gondolták akkor korosztály alapján majd a legfiatalabb. Hát a legfiatalabb pedig legerősebb személyiségében az egyik én voltam. Viszont voltak olyanok, akiket ezzel tényleg kiszúrtak, de azok abba is hagyták. Tehát, hogy nem alakult ki. Pont egy ilyen speciális helyzet volt, nagyon sok erős karakter, és nem voltak kivé akartak engem és bennünket, nem sikerült. Ugye a sport az ebből a szempontból azért különleges, mert igazából sikeres sportoló nem lehetsz erős karakter nélkül. Tehát nagyon valamilyennek kell lenned, valamit képviselned kell önmagadból, ahhoz, hogy sikeres legyél. Nekem az érdekes amúgy csak, amit Emil is mondott, hogy így, ahogy hallgatlak, hogy igazából, hogy ez valóban úgy van-e, hogy tényleg azt gondolod, hogy ez téged egyáltalán nem viselt meg, és közben amúgy igazából lehet, hogy tökre megvisel, csak úgy kezeled, vagy úgy érzed, az output jó lett, tehát hogy nem az lett, hogy nekem emiatt pszichológiát kell, és azt gondolom, hogy ennél jobban ebből a helyzetből szerintem nem jöhettünk ki, hogy én már sem edzőként, sem késő sportvezetőként, most inkább sportdiplomata vagyok már a sportban, magam részt, hogy az ügyvédi irodámat vezetem, ami mint főtevékenység. Így gyakorlatilag jó, tehát megfordult. Tehát jött egy olyan, hogy egy sorsfordítás, és innentől nem, és egyébként meg is szűnt. Én nem hallottam utóbb olyanokról, hogy ez így olyan rendszerességű lett volna, mint nálunk, akik egyébként a demográfiai csúcson voltunk, tehát bőve volt kínálat gyerekből, és egy olyan korban éltünk, ahol még más jellegű állami támogatás, rendszerváltozás előtt rengeteg minden volt először a sportban, és rengetegen sportoltak, majd azt is átéltük, amikor kikerült a pénz a sportból, és akkor is viszont nagyon sok gyerek maradt ott. Tehát, hogy nagyon nagy volt a tömeg, akik között ennek a hierarchiának valahogy úgymond ki kellett alakulnia, és egyszerűen meg lehetett megelőzéssel oldani, és ennek nagyon örülök. Nem vagyok rá büszke, mert ez természetes. Megelőzéssel lehetett megoldani azt, hogy egy teljes klub úgy épült föl Óbudán, hogy ez nem volt jelen, és a mai napig. Ezek a kaszások, ugye? Téged gondolom nem a sport oldaláról, hanem a származásod oldaláról érhetett kortárs bántalmazás. Legalábbis ez lenne a tipikus. Igen, az érdekes, hogy nem. Képzeld, hogy nem ez volt az első, hanem inkább abból a megközelítésből csinálnám, hogy mint iskolába megérkező emberke, akit elsősorban mondjuk inkább az anyagi körülménye miatt bántottak, semmint a származása miatt. Tehát nálunk, én a Szemere utcai általános iskolába jártam, és én valahogy így, most így visszagondolva mindig odahúztam, akik sikeres gyermekek, vagy sikeres szülők gyermekei. És ez tök érdekes, hogy én ezt nem tudtam akkor felmérni, csak valahogy én mindig a humorommal próbáltam kompenzálni az én szegénységemet. És nem azt mondtam, hogy annyira szegény volt, mert nyilván volt fedő a fejem fölött, meg volt mit enni, de hogy alapvetően volt, hogy lyukas volt a cipőm, és mondjuk azért volt lyukas, mert nem tudott édesanyám mást venni, és ezért mondjuk kaptam az ívet, és mondjuk ezért csúfoltak, amit én mondjuk humorral kompenzáltam, és akkor úgy értem meg, hogy hát, hogy ez milyen vicces, de nyilván azért ez nem esett ugye jól. És hogy ez egy érdekes, én azért is vagyok itt többek között, mert nekem a mai életemet meghatározva, és mondjuk az elmúlt 10 évet, hogy sikeres lettem abban, amit csinálok, a mai napig nekem vannak komplexusaim, ha például egy olyan társaságban vagyok, ahol mondjuk tehetős, befutott sikeres emberek vannak. Mert egyszerűen bekapcsol nekem egy ilyen gyermekkori szegénység impulzus, egy ilyen trigger nekem ez. És ez a mai napig nekem dolgoznom kell, és ez egy tök érdekes, hogy nem a sport megközelítése, de hogy igazából az is egy bántalmazás, hogyha egy gazdag szülő gyermeke... Bár ezek szerintem magadra húztad ezt a vödröt, nem rád öntötték. Ez most, hogy magamra húztam-e, vagy hogy ez egy automatikus, most igen, ez egy nagyon vékony szál, hogy igazából most ez azért bánt engem, vagy bántott engem, mert magamra húztam, vagy mert egyszerűen nem biztos, hogy egy választás kérdése. Téged bántottak azért, hogy csóróbb vagy, mint ők? Van ilyen emléked, ami ezt felébresztette benned? Van, igen, van egy konkrét eset, egy sítábor, nem, afrikaiként nem annyira erősségem a síelés, de hogy a gazdag cimboráim egy tesi óra után megbeszélték, hogy a sítábort már mindenki befizette, én vagyok az egyedül, aki még nem. És én hónapokkal korábban már említettem, hogy én is fogok menni, csak még nem érkezett meg apukám, nem jött még meg az utalás, meg kitaláltam különböző dolgokat, igazából annyi volt, hogy nem volt pénzünk befizetni. Amúgy sem akartam volna sítáborba menni, de szerettem amúgy azt a közösséget, akik ott vannak. És folyamatosan kamusztam, kitaláltam valami hülyeséget. És igazából ők meg folyamatosan ezzel csesztettek, és akkor szembesítettek egyszer, hogy nem azért nem akarod ezt, vagy nem azért nem, mert nincs pénzetek, és akkor ugyanúgy nem álltam bele. És
és ez a mai napig volt egy ilyen eset, hogy egy ilyen tök tehetős helyen léptem fel, ahol ilyen sportolók, befutott emberek voltak, és host voltam, műsorvezető, és amúgy tök jól megcsináltam így a kis munkámat, tök jól működött, de valamiért én így napok múlva is ilyen álmatlanul feküdtem. Egyszerűen valamiért azt éreztem, hogy így nem sikerült jól ez az egész, és sokkal jobban túlgondoltam ennek az egésznek a fontosságát egy fellépésnek, mint amilyen valójában volt. Úgy érezted, nem vagy közéjük való? Igen, és igazából ez az érdekes, hogy tulajdonképpen járok szakihoz, és ott visszafejtettük, hogy tulajdonképpen akkor ez a kisgyermek Musinbeinek a kis énje kapcsolt be a jól elvégzett munka után a sikeres emberek között. Azt akartam, hogy oda tartozzak, hogy szeressenek, hogy elfogadjanak, miközben azért ez egy 28 évvel ezelőtti sztori volt ez a sítáboros, de hogy én ezt a mai napig én ezt cipelem. De amit mondasz, ez igen, itt a gazdagság az izgalmas ebben számodra nyilván, hogy ti nem voltatok olyanok, mint ők. De voltak éppen, hogyha bekerül egy gyerek egy közegbe, valahogy mindenhogy oda akar tartozni. Most lehet, hogy a gazdagokhoz, lehet, hogy a hangadókhoz, lehet, hogy a sikeresekhez. Valahova tartozni akar. De kapcsolódnia kell. És nyilván az egy vágy, ami, hogyha nem teljesül, ha nem beteljesíthető, akkor azt viheti magával. Mindenképpen, persze. Hát akar integrálódni, mert akarja találni a saját helyét, amiként később alakulhat az a hely. Általános iskolába, emlékszem, 7 éves bekerültem, én voltam a kis gerincfelüléses, vékony nyurga gyerek, aztán úgy felsőben már a versenysporttal, stb. Már ott is egyébként érdekes volt, bennem volt az, hogy ott az osztályban nem volt senki, mindenki támogatta a másikat. És abban viszont a keretet néhányan úgy adtuk, mi akik sportolók voltunk, és természetes volt, hogy itt fizikailag nem kerülünk a másik felé. Picit erősebb volt pedig a vonzás annak, hogy ez másképp, mert én meg Békás megyeren nőttem föl, ott azért úgy volt. Hamarabb elcsattant egy füles? Nálunk nem, valahogy a fellépés is ott megtanultam, hogy nekem soha ilyen nem volt, de ha valakik összefeszültek egymásnak, simán le tudtuk. Hát a vízilabdázókban meg nem szokás belekötni, mert lehet tudni róluk, hogy erősek. Meg a birkózókba. Hát igen, és a boxoló, persze. De mondjad, igen, mondd. Főleg nem az úszodában, mert közel a vízhez azért a vízilabdás nagyobb biztonságban érezte magát. Amit Denis mondott, az azért is izgalmas egyébként, mert hogy erről például nagyon ritkán beszélünk. Szoktunk mindenfajta bántalmazásról beszélni, az anyagi viszonyok közötti különbség pedig nagyon triviálisan adja magát, hogy ez egy bántalmazási alap. Tehát a nekem van, neked nincs, nézd nekem milyen szépről van, nézd oda, ő miben van. Tehát ez a gyerek társadalomban egy nagyon is fontos és ezek a távolságok szerintem manapság még nagyobbak tudnak lenni. Tehát olyan szélsőségek vannak a társadalmi tehetőség tekintetében, hogy a ruházkodás az öltözőben, vagy az öltözőig egy hierarchikus berendezkedést állít ki, vagy szerveződik meg. Vannak a menők, meg a nem menők. Hát persze, meg a cipő, meg a ruha, meg a napszemüveg, meg a telefon, ugye, ezek mind státuszszimbólumá silányodtak, ha mondhatom így. Ami talán pozitív, és ez szerintem minden sportban jelen van, hogy az öltözőben, amikor átöltözik valaki, ugyanaz az úszonadrág van rajta, ugyanabba a vízbe ugrik be, ugyanazt a vízilabda sapkát kapja, ott ez már nem különbség, de egyébként lehet, hogy valami bejön ki. De egyébként ennek annyiból ellentmondok, hogy ha saját gyermekeim történetéből tudom, hogy az nem mindegy, hogy valaki milyen úszódreszben úszik, például az úszók között. Mert ugye nem az egyesület adja, hanem a szülő veszi. És az egyiknek aréna van, az úszás, egyiknek aréna van, a másik meg a Decathlonban vásárol. És mind a kettőben ugyanúgy lehet úszni, csak az egyik nagyon menő, a másik meg nem menő, bocsánat. Ott van különbség. Én azt a példát ismerem. Vízilabdában szerencsés, mert a sapka és az egyenadrág ugyanaz, de hogyha már kosárlabda, és persze a mezünk ugyanaz, még az okni is lehet nagyon hasonló. De a cipő. És ott annak idején, amikor... számít is, hogy milyen cipőt Hát jó, csak annak idején, amikor még én voltam középiskolás is. Ifjú középiskolás, ott még voltak silány, ott már átálltunk a kínai vászonról, tehát pedig annak jó volt a talpa, csak a bokája nem tartott semmit, és akkor így megjelentek ezek a jobb talpú adidaszok, és nem mindenkinek volt rá pénz. Ezeket eleinte az én szüleimnek se. Aztán úgy megspórolták, mert hogy már nem lineolumon, hanem most ilyen apróság, de hogy Honvéd utánpótlás voltam, már parkettán volt az edzés, és ott a rossz cipő nem tapadt.
alatt muszáj volt venni. És akkor Magyarországon akkor még nem lehetett kapni, kimentem Münchenbe egy ismerősömmel, és konkrétan vettem egy Converse-t, ami akkor még vezető márka volt, ugye utána integrálódott a Jordanbe. Viszont az Dávid kiugrik Münchenbe egy cipője. Hát azért arra is spóroltunk. Elég sokat, buszos út volt, és muszáj volt, nem volt itthon olyan cipő, amit lehetett használni, és nem tudtam benne fordulni. Azért ne érezd magad rosszul ebben. Ja, persze, emiatt nem. De és akkor mi van akkor, hogyha egy dekatlonos nadrágban mondjuk, nem tudom, ver 6 gólt? Akkor megváltozik ez? Szerintem nem. Szerintem a világon semmit nem, mert attól még a gatya az ugyanolyan. Az oké, de ha jobban teljesített a dekatlonosban, mint az arénás nadrágban. Akkor lehet, hogy még többet kap. Ez trigger pont Neked erről mi a véleményed? Én azt gondolom, hogy a teljesítmény szervezi a hierarchiát a vízilabdában. a végén, igen. Jó, de ott ugye tényleg az van, hogy beugratok a vízbe, és onnantól mindenki egyforma. Ez így van. Tehát ez így van. az Legalábbis a ebből a külsőségek szempontból a tekintetében igen, legdemokratikusabb és sportág. ezért előkerül a tudás, vagy a Igen, csapatban igen. betöltött teljesítmény alapján. De az még egy nagyon érdekes felvetés szerintem, hogy most szerintem nagyjából mindannyian szülők vagyunk, és átéltünk, én saját nevemben beszélt ezt a szegénységgel kapcsolatos dolgot, és hogy amit mondjuk te is mondtál, hogy a cipő, és hogy akkor itt ilyenkor kinek a felelőssége az, hogy a gyereknek legyen egy olyan értékrendje, hogy a cipőt azt tudja viselni, és ne kélkedjen vele. A szülői. Tehát, hogy, igen. Ó, Tehát, az a szülői. de hogy ez 100% Hogy engeded igaz, el az iskolában? Ezt nem lehet elvárni a tanártól. A tanár próbál nyilván valamilyen módon rendet rakni, mert pedagógus, de hogy mit visz a gyerek az iskolába, arról csak mi tehetünk szülők. Viszont, hogyha a szülő a többi szülővel is verseng, akkor ez fog lefele másolódni, tehát valóban a felelős megvan, de Hát a megoldás otthon ezt nincs meg. látod. igen, Persze, csak is tehát- megint egy nagyon bonyolult dolog, és szerintem itt válik érdekesség, hogy a szülő is nyilván azért viselkedik így, mert ő is hozott egy viselkedés mintát, amit igazából generációkon át cipel, és ugye ezért nehéz ez, hogy akkor itt most beszélgetünk ezekről a dolgokról, de hogy így tök nehéz lesz a mi felelősségünk nyilván az, hogy majd a mi gyerekeinknek megtanítsuk és átadjuk azt az értékrendet, ami szerintünk értékrend, és amivel ők is tudnak dolgozni, és majd talán generációkkal később ez fog változni. Most nem akarok ilyen pessimista lenni, csak hogy tényleg, amit te is mondtál, hogy nagyon meghatározza egy 10 éves osztálytársak között, hogy mondjuk 100 000 forintos cipőbe van, miközben azért tudjuk, hogy mennyire sok idő és energia megdolgozni 100 000 forintért, és hogyha mondjuk az apuka megvesz neki egyet, onnantól fogva egy seggfej a gyerek, de mégis a suliba pedig egy hierarchián tök felül áll. Egyébként ennek vannak ellenkező irányból ható effektusai is. Sportágat most nem fogok mondani, de egy gyerek kifejezetten cipőmániásként ment le rendre, edzésre. Ez abban nyilvánult meg, hogy volt, nem tudom, 10 pár nagyon drága cipője. Ezt kapta rendszeresen a szülőktől. Ezt kérte, ezt kapta. És hát persze, hogy ez szemet szúrt mindenkinek, edzőnek, csapattársaknak, mindenkinek. És hát ezzel villogott is, és ennek az lett a vége, hogy kirakták a csapatból. De először a csapattársai zárták ki, majd az edző is szólt, hogy ezt nem kérjük. Tehát vagy tessék elvinni a gyereket, vagy tessék ezt abba hagyni. Mert nem lehet minden héten egy másik cipővel villogni, mi 120 000 forint. Mondjuk Tehát, hogy a gyereket bántom vele, de közben a gyereket is védem vele egyúttal. Tudnia kell, hogy nem ez az élet. Másik érdekesség, hogy pont ebből a fiatalemberből, ha már hogyha fiatalemberről és nem hölgyről beszélünk, Nem, mert fiú volt. Fiú. Igen. Ha ennyi mindent megkapott minden feltétel nélkül, egyébként se lett volna belőle egy sikeres sportoló, tehát én nem mondom, hogy a gyerek ezzel jó jár, de a sportág nem vesztett. Akármelyik sportág is legyen ez, tehát ilyen megkíméltséggel a jutalom meg, ez másfele vezet, jutalom megvan a semmire, akkor egyrészt nem lesz mögötte teljesítmény, hiszen a semmire kapja meg, másrészt viszont belőlük kiváló zaklatók válhatnak, ha éppen nem kidobja őket, kiveti magából a környezet, hanem valamiért egy olyan dinamika alakul ki, hogy mondjuk ő lesz a főnök. Onnantól aztán alatta lesz feladata a pedagógusnak, edzőnek, mindenkinek, hogy valahogy felismerje, kezelje, és utána lekövesse mindazt, amit ők bántalmazásként, verbálisan, kirekesztéssel, hiszen az is bántalmazás, cyberbullying, vagy bármilyen fizikai módon tényleg előadnak, hát ott biztos, hogy lesz feladat. Tehát még ilyen szempontból mindazon által együtt érzek, és sajnálom is ki ezt névismeretlenül is ezt a gyereket, Igen, akivel hát ez ő történt. járt végül rosszul. De ha ez máshova kerül, akkor egy teljesen más történetet említettél volna most. És azt is tegyük hozzá, hogy ez is egyfajta bántalmazás, ami őt ott érte. Ő nyilván nagyon nehezen néz azzal szembe, hogy valójában
Mi okozta ezt? Hogy nem, főleg úgy, hogy egyébként az alapja valószínűleg valamiféle kompenzáció lehet a dolognak, viszont itt Emil említett, hogy úgysem lett volna valószínűleg játékos ezzel a fajta viselkedéssel, és szerintem most érkeztünk el oda, hogy fontos megállapítani, hogy egy klub, egy csapat, egy egyesület legalább két nagyon fontos feladata van. Az egyik az, és nem is sorrendben mondom, fordított sorrendben mondom, hogy játékos neveljen, a másik az, hogy embert neveljen. És akkor itt veszük külön azt, hogy elküldték ezt a srácot, lehet, hogy a teljesítménye sem volt olyan, de akkor hol van ebből a tanulság, hol van ebből a nevelés, és hol van ebből az, hogy ő a későbbiekben esetleg megfejlődje azt a hiányt, amit itt egyébként kompenzációként. Majd akkor erre hadd vessek én is fel valamit, hogy az edzőnek dolga kompenzálni a szülő téves nevelését? És tudja-e? És meddig mehet ebben el? Tehát kimondhatja-e azt, hogy anyukád, apukád hülyeséget csinál, drágám, ezeket a cipőket szépen vidd haza, és vegyél fel egy olyat, mint a többi. Én szerintem apuka-anyuka bevonása nélkül nem. És most válik teljessé az egész képlet, a szülő, edző, gyerek háromszöggel, és most válik innentől kezdve igazán bonyolultá is, és nehézé is. Ez így van. De egymás nélkül ez nem fog működni. Valószínűleg nem. Hiába Manapság már mutatok biztos, rá a hogy nem. hibára. Biztos, hogy nem, főleg azért, mert a szülőknek óriási elvárásai vannak az edző felé, az egyesület felé, hogy szolgáltassanak, hogy neveljenek is úgy, hogy egyébként nem biztos, hogy elfogadják az edzői eszköztárat, de azért a gyerek az legyen rendben, az ott sportoljon, az ott viselkedjen, az ott fáradjon, egyébként legyen jó játékos is. Ezt így ráöntik az edzőkre, ráöntik a klubokra, és nem is biztos, hogy képben vannak azzal, hogy egyébként mi történik ott nap, mint nap az edzésen. Tök érdekes, hogy te, mint nyilván volt és sportoló, hogy igazából ez, amiről beszélsz, ez full csapatmunka. A szülők, a tanárok és a gyerek, és hogy tök érdekes ez, hogy innentől válik, ez is érdekessé, hogy igazából ez az együtt. Én ebben hiszek minden szinten, nem csak sportban, hanem hogyha lehet kommunikálni, és mindenki el tudja mondani a pro-kontrát, és meg tudunk, van egy közös nevező, na onnantól viszont az építi szerintem a gyereket. És itt nagyon sokszor ugye elbukik a dolog, mert ahogy te is mondtad, mondjuk egy edző azért nem feltétlenül, vagy nem tudom, igen, bocsánat, te mondtad, hogy azt mondtad, hogy nem mondhatja el, de hogy alapvetően semmilyen szinten nincsen joga a szülő bevonása nélkül, tehát előbb kell a szülővel egyeztetni, és mondjuk hárman leülni a sráccal. De hogy nem szerintem van, hát ezért az edző teljesen körülményessé válna az egész, hogyha mindig a szülőt megkérdezi, hogy ezt mondhatja. Én inkább csak a példára mondtam, hogy az már egy végső döntés, hogy a gyereket elküldik a csapattól. Igen. Nyilván nem az, tehát azt megelőzték olyan intervenciók, amik elmaradtak, ahol már egy háromszöget kellett volna képezni. Fontos, amit Denis felvetett, mert hogy van egy határa, ameddig én azt gondolom, hogy azt kell képviselnünk nekünk szülőnek, a pedagógus vagy az edző kapcsán, hogy igaza van. Tehát, hogy a gyereknek el kell hinnie, hogy amikor az edző mond valamit, és adott esetben az nem is az, amit ő gondol, és amit otthonról hoz, az edző ezt nem véletlenül mondja, hallgass rá. Ugyanakkor itt vagyok én szülőként, aki lehet, hogy tök mást képviselek, ilyenkor fel kéne hívnom az edzőt. A gyerek nélkül ez nagyon nehezen fog menni, mert a gyerek képvisel valamit, ő a kapocs kettőnk között, tehát lehet, hogy a történet nem is egészen úgy hangzik, mint ahogy én tudom. De muszáj hármasban lennünk. Ezt muszáj együtt megbeszélnünk. De közben az edzőnek legyen igaza otthon, én ezt kell, hogy mondjam. És közben úgy, hogy mondjuk ez ne a gyereken csattanjon, hogyha mondjuk nem értetek ti egyet, akkor nehogy az legyen az edzőbe, hogy apuci kis kedvence szólt. Mondd meg az edzőnek, hogy egy hülye. Igen, hogy... Ez nagyon fontos, mert az edzőnek a tekintélyét azt a szülő is majdnem, hogy azt mondom, hogy köteles megalkotni a gyerek szemében. Tehát, hogyha a gyerek panaszkodik, az edző ez volt, az volt, vagy akár a tanárral, akkor mondhatja azt a szülő, hogy hát rosszul tette az edző, rosszul tette a tanár, ne hallgass rá. Onnantól kezdve a gyerek-edző viszony az alá van. Ráadásul fel van mentve a gyerek. Hát innentől kezdve fel van mentve, és senkinek nem fejlődés. És olyan szépen megnyitottátok azt, amit én éreztem, hogy meg fogtok nyitni, ugyanis van a kvázi bullyingnak, de zaklatásnak egy különleges alanya, amikor a szülő rászáll az edzőre. És akár volt erre példa, hogy irodánkban volt ilyen, hogy helyre kellett rakni az egészet. Úgy megborult a dinamika, hogy azon túlment, hogy hitelteleníti az edzőt a gyerek előtt, úgyhogy abszolút nem volt igaz a szülőnek. Tehát gyakorlatilag az edző puszta létezés és az értékrendje egy tükröt mutatott, hogy ezt nagyon rosszul csináljátok, mert hogy le is lehet ülni, meg lehet csak csinálni az edzőnek a saját dolgát, és a csapat majd integrál, és a gyerek majd otthon a konfliktusokat majd valahogy kezeli, és ott még mindig be lehet kapcsolódni, hogy hát látja, hogy nem működik, amit otthon hozott. Rászáll az edzőre, nyilvánosan kritizálja az edzőt,
mérkőzésen kritizálja az edzőt, és amikor már nekünk ügyvédként be kell avatkozni, az volt, hogy a magánéletében is elkezdett megjelenni. Zaklatta? Konkrétan, mert az ő gyerekét, mert hogy hát mondjuk az, hogy ténylegesen nem edzett eleget, nem vitte el valahova, amiért ő nem dolgozott meg, amiért, hogyha elvitte volna, meg az összes többi játékosnak kellett volna valamit mondani, hát gyerekek, egy Józsika nem edzett, de jön. És akkor onnantól az edző már magátássa alá a játékosokat. Érdekes, nyilván az edzőnek ezt fel kell tudni építeni, mert meg kell húzni a határokat, és egy nagyon fontos dolog, tartunk ilyen tréningeket mi sportjogi és sportvezetői támogatási vonalon. Az egyik legfontosabb, és ezzel kell kezdenünk kluboknál, még mindig van egy téves felfogás, amit azt kell, hogy mondjam, hogy meg kell szüntetni. A szülő nem ügyfél a klubban. A szülő egy szabályrendszerhez csatlakoztatja a gyermekét, és ezen szabályrendszeren belül, ami rá is vonatkozik, kell, hogy létezzenek, vagy ha nem működik, nekik kell távozni, ha a szabályrendszer megfelelő, azért megfelelő. Most már ugye a szövetségeknek kötelező gyermekvédelmi szabályzatuk van, stb. Ezeket egyre többször végre is hajtják. Tehát itt ez a nagyon-nagyon érdekes dolog, hogy azért a szülő, edző, játékos háromszögben azért a karmester az edző kell, hogy legyen, hit klubérdekekről van szó, közösségérdek, és nagyon-nagyon fontos, az egyik veszőparipám és csodálatosan működik, a szülő nem ügyfél. Hát az ügyfélnek mindig igaza van. Az ügyfélnek mindig igaza, illetve nem feltétlenül, de azért annyiból hadd vitatkozzak veled, hogy mondod, hogy klubérdekről van szó. Én meg azt mondom, hogy a gyerek érdekéről van szó először. Tehát engem baromira nem érdekel. Ami szintén klubérdek. Ha a gyereknek az nem egyet jó. is értek, az is klubérdek, hogy a gyereknek jó legyen. Hogy nem? Ez így abszolút. Nagyon fontos mondat ez szerintem, hogy a szülő nem ügyfél. Annyiban az a helyzet nehezíti, hogy a gyerekekért versenyeznek a klubok. Nem csak a teljesítmény miatt, a létszám miatt, meg egyáltalán. És nagyon vékony jégen táncol minden klubvezető vagy edző, amikor a szülőt jól behatárolt kereteket húz meg, és kívülre teszi a szülőt, mert megsértődik. És ha a szülő szolgáltatásként tekint rá, a klub viszont nem ügyfélként tekint a szülőre, egy picit leegyszerűsítsem ezt a gondolatot, akkor lehet, hogy elveszíti nem a szülőt, hanem a gyereket. Emellett meg szerintem van még egy ilyen soha be nem teljesedett egy profi sportolóvá válás a szülő részéről, amit ugye kompenzál, hogy a gyermekének át, és azt a fajta stresszt, vagy amit most Emil is mondott, hogy teljesen zaklatás szintig átmegy, azt szerintem valahol az arról is szól, hogy amit ő nem tudott elérni, azt szeretné minden áron, hogy mondjuk a fia elérjen, vagy lánya elérjen, és akkor itt meg túllép már egy határ. Az egy következő fejezet lehet ebben a beszélgetésben, amikor az edző munkája kevés, mert a szülő tudja, hogy mi kell még a gyereknek, és akkor ő még külön edzi. Meg külön edzésre járatja. Igen, tehát az egy külön show műsora ennek a diák és gyermeksportnak, hogy hol van annak a határa, ameddig egy szülő elmehet, és szakérthet, és hol van az, amikor a gyerekével visszaélve tulajdonképpen a gyerekét saját maga zaklatja. Azzal, hogy minden reggel elmész úszni, drágám, mert kevés neked a délután. De láttunk azért ebből, meg tudunk élő példákat hozni, hogy ez viszont milyen sportteljesítményt és milyen nagyságot tudnak ezáltal elérni, akár a Williams testvérek teniszben. Ebben ez a csalóka. Ugye Temesvári Andrát szoktam erre példának hozni, és azért merem, mert egyrészt ő ezt maga is el szokta mondani, hogy az édesapjával neki évtizedekbe került jó viszonyba kerülni, mert bár neki köszönhette a karrierjét, de 20-as éveire olyan állapotba került a két ember kapcsolata, pont ettől, hogy állandóan edzeni kellett, és mindig volt, aki hajtsa, hogy szinte beszélő viszonyban alig. Hát és megszűnt az apa-lánya dinamika. Igen, láttuk már tönkre menő házasságot is az olimpiai győzelem után, meg elég sok példa van erre. Valóban külön választhatnánk a teljesítményt a személyiségfejlődése, vagy a jó, vagy az egészséges pszichétől. De szerintem lehetséges? Így, hogy egyik jobb oldalra, másik bal oldalra megy, biztos, hogy nem. Tehát, hogy valamilyen szinten biztos a sérülés. Már a lelki sérülés, vagy hogy... Ehhez én nem vagyok szakember, hogy mi számít sérülésnek. A feszültség, ami a hajtóereje a teljesítménynek, arra szükség van. Nyilván egy szinten túl ez a feszültség, az már sért, az már a sérüléshez vezet. Hogy ezt a feszültséget hogy tudja elérni egy sportoló, milyen eszközökkel, van elég olyan belső motivációja, vagy a külső ingerek hogyan hatnak rá, ezek már nagyon egyéni különbségek, de biztos vagyok benne, hogy vannak olyan sportolók, olyan eredményes sportolók, akik azt mondhatják, hogyha őket nem bántalmazták volna, akkor nem érték volna el ezt az eredményt. És
ott kéne megkérdezni tőlük, hogy egyébként, ha újra csinálhatná, cserélnél le, és biztos, hogy vannak olyanok, akik azt mondják, hogy nem. De mondjuk a te esetedben, te 2008-ban voltál ugye olimpiai bajnok, és most visszanézve azt az utat, amit mondjuk megtettél, és tudod, hogy az lesz az eredménye, hogy a fiad is olimpiai bajnok lesz, akkor támogatnád ebbe? Hogyha ugyanazon az úton kellene nagyjából végigmenni, mint mondjuk, amint te végigmentél? A papucsozás, a minden edéb, hogy eljutottál a tetejére. Egyet legalább kivehetek? Igen. Nehéz erre válaszolni, mert hiszem azt, hogy 30 évvel később már más utakon is el lehet érni ugyanezt a sikert is. Erről kell beszélnünk most itt a műsor második részében. Varga Dániel, Szimbe Dávid Denis és dr. Neszmélyi Emil a vendégeink, és a Nem Oké podcastot hallgatják és látják, hogyha néznek minket. És pont ott tartunk, hogy talán most már egy kicsikét más, mint mondjuk a ti időtökben volt, amikor élsportolók voltatok, és más, mint amikor te felnőttél a magad rossz érzéseivel. De más-e tényleg? És ha más, akkor mi felnőttek mondjuk azt, mert kontrolláltnak látjuk a helyzetet, vagy a gyerekek is talán így élik meg. Ők nem tudják összehasonlítani, de kevesebbe az iskolai, a sportegyesületi, a közösségen belüli bántalmazás. Vannak erre adataink, vannak erre mérőszámaink, lehet ezt számokkal leírni egyáltalán? Nehéz, mert hogy az esetek egy jelentős része korábban nem került felszínre. Most viszont amiatt, hogy mindenkinek egy stúdió van a zsebében, telefonformájában, bármikor, hencegésből is, de akár dokumentálásból is rögzíthető és igazoltá válik, és felszínre kerül. Én azt gondolom, hogy az emberi természetből pont ez a hierarchia kialakítása, az magával hozza azt, hogy ezek a helyzetek, ezek megteremtődnek. A kérdés az, hogy mennyire mennek messzire. Mivel felszínre kerül sokkal több eset, ezért az igény is egyértelmű vált arra, hogy valahogy kezelni kell, és az a legjobb, hogy most ugye a legelső reflex az, hogy valaki a buli oldalon van, mert van egy ilyen amerikai mondás, ez nem tudom, hogy Európában mennyire ivódott be, ezt nagyon tőlük hallottam, de az sokkal jobb, ha valakit bántalmaznak, mint ha ő a bántalmazó. Hát, hogy csak ez a kettőből lehet választani, lehet, de azért kicsit terjesszük ki, és majd a bántalmazót, az volt egy ilyen videó, hogy apuka megtudta, hogy a lánya bántalmazott egy rákos kisgyereket az iskolába, ezért be, hogy kopasz, ezért bosszúból, mert hogy megleckéztesse, és a gyerek mellé áll, ez a helyes, levágták a haját. Másik gyerek bántalmazott valamit, vagy egy másik, ezt előről mondom, lehessen vágni, egy másik esetben egy leány bántalmazott egy szintén gyengébb osztálytársat, és apuka levideózta, hogy akkor kislányom, gyalog mész haza az esőbe, és most itt közzé teszem, hogy milyen jó szülő vagyok. Na ez a büntetés. És most amire ki akartam lyukadni, egyre inkább az igény megteremti a megelőzést. És ott lesz a megoldás, mert ez egy olyan terület viszont, ami megelőzéssel sokkal jobban lehet kezelhető, mint hogy akkor szankcionálunk, mert valahol, és most nem kívánom felmenteni azt, aki visszaél valamilyen dinamikában kialakult helyzetével egy közösségen belül, de valahol ő is áldozat, hiszen erre ezt már említettük, gyakorlatilag ő is valamit szinte tovább. Biztos, hogy áldozatból lett elkövető. Viszont a megelőzés végre eljutottunk odáig, hogy már nem az a biztos, hogy ott akkor 10 kilométert esőben gyalogol a gyerek, és levágatjuk kopaszra a haját, mert egy beteg gyereket ő bántalmazott, hanem elébe megyünk, és akkor ott kezeljük, ahol ez kialakulhat. Amire mondom, egy véletlen vagy szerencsés klubélmény, amikor mi kevés gyerekből kiindulva több százra fölmentünk, és fel sem merült, mert ez volt az alaptétel, hogy a gyengébbet azt támogatjuk, a kisebbet védjük, és ez volt a dicsérendő. És ez valahogy olyan természetes volt, de van, amikor nem ilyen szerencsés ez. Tehát megyünk a megelőzés Hát irány. igazából annak a reflexen kéne kialakulni, amit nem lehet. Igen. Hogy mi az, ami egyszerűen nem, ami nem oké, hogy visszakanyarodjunk a kampányunk címéhez. Én olvastam egy olyat talán pár hónappal ezelőtt, hogy két különálló városban valami testjóra, vagy valamilyen sportesemény után a srácok öltözőjébe az egyik srácot miközben letusolt, kiment törölközött, lefotózták, és kitették a netre valamilyen kis csoportba, és nyilván tökre megalázták a srácot, ez borzasztó dolog, és megtörtént ugyanolyan egy másik amerikai államba, ahol viszont az történt, hogy a szintén zaklató srác lefotózta a másik srácnak a fügykösét, és a haver, az emberek, tehát egységbe elvették a telefont attól a sráctól, és a Apple ID, tehát az arcfelismerést oda tették az arcát, és kitörölték ezt a képet. És hogy tök érdekes, hogy két
ugyanolyan helyzet, viszont máshogy reagálnak. Az egyik esetben ugye támogatták a fotót, és nevettek a srácon, a másik esetben viszont ugyanúgy összevergődtek, mint egy csapat, és azt mondták, hogy figyelj haver, ne csinálj ilyet a csapat vagy a haverunkkal, mert ez nagyon gáz. És hogy tök érdekes, hogy itt az emberi reakció szerintem, és az, amit Emily is említett, hogy ez a lényeg, hogy a csapatközösség mennyire tud egységben működni, és mennyire ugyanaz az értékrend, és mennyire ismerik fel, és akár avatkoznak be. Közben azt hiszem, talán Dani hozta be az első részünkbe azt a felvetést, és aztán ezt nem fejtettük ki, hogy itt azért a teljesítmények versenyeznek. És hát ez óhatatlanul egymással szembeni rivalizálást hoz, csapaton belül is. Tehát nem csak az a fontos, hogy a másikat legyőzzük egy versenyen, egy meccsen, hanem hogy a csapatban is én legyek az első, a legjobb, a legkiemelkedőbb. Valamilyen szempontból. Ha nem én dobom a legjobb triplát, ha nem én nyomom a legjobb svéd csavart, ha nem én úszom a legjobban, akkor valami másban. De nekem ott kell lennem elől. Ez egy nagyon kemény helyzet. De bocsánat, de ebbe a történetben benne van a sport? Már hogy érted? Amit most... Abszolút. Persze. Hát csak azok lehetnek kiemelkedő sportolók, akik egyébként az érre törnek. Na és itt jön az edzőnek a szerepe szerintem, és kezdem ott, hogy szerintem egy mai vízilabdaedző, a régebbi, évtizedekkel ezelőtti vízilabdaedzőhöz képest 5-ször annyit dolgozik körülbelül. 5-ször annyi a dolga, pont az emberi kapcsolatok, pont a pedagógiának a jelentősége miatt, és egyébként a szülői feladatok miatt is, ami jó lenne, ha ügyfél lenne a szülő, de én úgy tudom, vagy úgy látom, hogy gyakorlatilag nem az, hanem inkább egy elváró fél, de nem ebbe az irányba akarok elmenni. És az edző, én szerintem ki kell mondani azt, hogy vízilabdást is nevelünk, és embereket is nevelünk, mert akkor amentén tudjuk a kommunikációnkat felépíteni, amentén tudunk visszajelzést adni. Nagyon fontos, hogy az edző ne csak a teljesítményt, nagyon fontos, hogy ne csak a sport teljesítményre jelezzen vissza, hanem jelezzen vissza arra, hogy pontos voltál, jelezzen vissza arra, hogy láttam, hogy átölelted a másikat, vagy gratuláltál neki, jelezzen vissza arra, hogy kitartó vagy, és hogy nem baj, hogy nem sikerült, vagy hogy de jó, hogy látom, hogy ti beszélgettek egymással. Most nem tudom, 100 példát lehetne mondani. Tehát még egyet hadd tegyek én is hozzá, és jelezzen vissza a szülőnek. És jelezzen vissza a szülőnek hogy mit is. lát az edzésen a gyereken. Így van, és innentől kezdve nem szűkül le az, hogy valaki, tehát az identitás nem az alapján nő fel, hogy egyébként ügyes sportolója vagy nem, hanem egy csomó olyan személyiségjellemző, vagy soft skill, vagy bármi értékként mutatkozik meg a csapaton belül. Ezáltal a hierarchia az nem ilyen nagyon-nagyon szélsőséges, hogy vagy jó vagy nem jó vagy, mert hogy egy nem annyira ügyes játékos is lehet a csapatban nagyon fontos szerepet betöltő egyén, azáltal, hogy a csapat és ez az edzőnek a kötelessége ezt észrevenni? Hát azért az edző van ott nap, mint nap, és annyira intenzíven. Az edző látja az érzelmeket elszabadulni, vagy éppen az edző látja, hogy ki milyen hangulatban van, milyen állapotban van. Hát meg a csapatdinamikát, a csoportdinamikát, azt neki éreznie kell, és formálnia kell tudni. Mert mindenkiben van érték, és fontos ezeket megmutatni, és példaként megmutatni a játékosoknak is, hogy ne legyél te meg elszállva attól, hogy ennyire jó játékos vagy. Jó játékos vagy, mert te tudsz vízilabdázni, te tudsz kosárlabdázni, na de hát ez egy ugyanakkora érték, hogyha a csapattársad egyébként lehet, hogy nem olyan jó képességű, de egyébként vele meg tudsz beszélni egy csomó mindent, és mondtam egy példát. És akkor itt jön be a sportnevelő hatása, mert a végeredmény az, hogy abból a hatalmas gyerek tömegből, akik elkezdik a versenysportot, közülük egy elenyésző kisebbség lesz olyan versenysportol, akiből meg tud és meg akar élni. Most akkor megint mire nevelünk az életre, és innen jön az, hogy a munkaerőpiacon imádják a versenysportol előéletőket, mert pontos lesz, mert kiszámítható lesz, motiválható lesz, motiváló képes lesz, ha pedig nem az alkalmazotti létről, erről a világról beszélünk, a vállalkozói világban nagyon sikeresek tudnak lenni, és akkor igen, társadalom fejlesztő hatása van annak az edzőnek, aki ezt ennyire tudatosan építi. Csak ez tök érdekes, bocsánat, amit akar. Hogy nekem az jutott erről eszembe, hogy az általános sulis időszakban, hogy találkoztam talán 3 olyan akkori osztálytársammal, akik nagyon menő szülőknek voltak a gyermekei, és nagyon jól kitűnő tanulók voltak, sportolók voltak, jóképűek, tök menők, és viszont érdekes, hogy felnőtt korukra közel sem abban a
élethelyzetben vannak, akár egzisztenciálisan, akár érzelmi intelligenciával, az egyik, nem tudom, alkoholista lett, a másik, most nem akarok degradálni, de mondjuk köműves, az is munka, nem lenézni akarom, csak én azt gondoltam akkor, hogy ő belőle majd polgármester lesz. És hogy tök érdekes, hogy akkor, akik tudtak integrálódni és beilleszkedni, azok nem feltétlenül lettek sikeres. És most itt nem magamat akarom példának felhozni, de nagyon rossz tanuló voltam, évet ismételtem, kirúgtak, visszapofáztam nagyon, és hogy van pár ilyen haverom, akik a legrosszabbak voltak, és most egy tök jó karrier, egy család, egy tök jó életképük van. És hogy ez nem feltétlenül biztos, hogy egyenes arányban van azzal, amit mondjuk te mondtál. Már hogy melyik értelme? Hát abban az értelemben, Ugye a sport hogy ilyen módon nevel. De egyébként nem mondasz ellen, tehát ha csapatsportról beszélünk, oda például kellenek ezek a vagányok, akiket te mondasz most. Anélkül egy csapat nem működik, csupa jó gyerekből nem lesz egy ütőképes csapatod. Így van? Persze, így van. Meg hát tuti recept nincsen, de hát szülőként 12 éves és 8 éves fiam van, a nagyobbik éppen kosárlabdozik, éppen a kaszásokban, köszi, hogy megalapítottad. Én csak az utánpótlást. Igen, de hogy még mindig nem az lebeg a szem előtt, és szülőként sem a szemünk előtt, hogy ő milyen kosárlabda karriert fusson be, de az edzője, a közösség, a disziplína, a szokások, a kitartás, a kudarc és a sikernek a feldolgozása, megismerése élmény szinten, az pótolhatatlan. Tehát szülőként hiába éltem én ezeket át, tehát ezeket nem lesz szóban átadni, ezeket meg kell tapasztalni. Tehát én szerintem minden gyereknek sportolnia kell. Én azt mondanám, hogy csapatsportolnia kell, mert ezek a dinamikák, ezek ott jelennek meg, és nem csak azért, hogy sikeres lesz mondjuk egy multinál, vagy egy vállalkozóként, hanem egész egyszerűen az élet, ezt az életünk végig dobja ezeket a helyzeteket, amiket a gyerekkorunkban elsajátítunk egy jó közegben, jó edzői mintával, jó klubkultúrában, akkor többek leszünk, és kész. Meg hát a gyerek változik. Én emlékszem a saját gyerekemnél, hogy nézett az edzőjére 8 éves korában, tehát egy félistent látott benne, és látom azt, hogy ez hogy változik, ahogy ő is nő föl, és lesz kritikusabb, már ugyanúgy, mint velem szemben, ugyanúgy az edzőjével szemben is. Tök természetes. De a csapaton belül, egy közösségen belül ez ugyanúgy változik. Aki tegnap a barátom volt, nem biztos, hogy holnap is a barátom még mindig. Hát ugye főleg a lányoknál látjuk ezt, hogy ezek jönnek-mennek a lányok életében, de a fiúknál is. És közben ezzel egy edzőnek, egy szülőnek ugyanúgy dolga van. És például apaként amúgy volt benned ilyen féltékenység azáltal, hogy mondjuk a edzőre úgy néz fel, mint egy félisten? Jaj, nem, dehogy nem. Sőt, én nagyon büszke voltam rá, hogy ennyire hat rá az edző, és ennyire issza a szavait. És mennyire megkönnyíti. Mert ez jó. A te dolgodat is megkönnyíti. Mert hát hogy igen. Arra hadd kössek vissza, megértettem most így teljesen leesett, hogy ugye azt mondod, hogy sikeres generáció, és utána sikertelen gyerek. Ez egy évszázadok óta megfigyelt generációs dinamika. Úgy néz ki, hogy ha vagyonról beszélünk, az első generáció megteremti, vért izzad. Benne van a meló. Második generáció, az ő gyereke ezt látja, hogy apa sokat dolgozott, ő már élvezi ennek az előnyét, de még ő dolgozik. Itt voltak és a harmadik generáció meg beleül a jóba, és nem tudja értékelni. És itt van akkor viszont tovább kötök a témánkra, ott az edző és a sportfelelőssége ezt meg tudja törni. Ezt meg tudja törni azzal, hogy de melózni kell, és a harmadik generációt ráveszi erre, szocializálja rá. Legtöbbször nem sikerül, sajnos. Hát, hogy mennyire marad éhes valaki, mert azért kell, hogy kell egy csapatban. Hát ha mindent megkapsz gyerekkorodban, akkor a pénzre nem leszel éhes, mert az van. Akkor legyél valami másra, ezért van Emilnek igaz, akkor berakod egy csapatba, berakod sportolni, és az egy egészen másfajta kihívás lesz előtte. És akkor annak meg kell felelnie, miközben a pénz az megvan a háttérben, de az itt senkit nem érdekel, bedobtad vagy nem. Igen. Érdekes, nagyon megösszetett. De hát ez ettől izgalmas, és hát végül is egy dologra mindenképp jutottunk itt a vége felé, hogy mindenki menjen sportolni. Hát ez egy közös többszörös szerintem, csak segíteni fog, ártani nem tud. De akkor mondjatok valamit arról is, hogy mire érdemes figyelni szülőnek, pedagógusnak, edzőnek, egy csapaton belül, egy gyereknél. Mik azok a jelek, amiből azt láthatjuk, hogy a gyerek nincs a helyén? Én először szülőként válaszolnék, én edzőt választanék, és amennyire fel lehet mérni a klubkultúrát, nekem az nagyon fontos, ez biztonságot ad. Edzőként pedig azt tudom mondani, hogy megéri minden egyes plusz fél óra, 1 óra napi szinten beletett munka, mert egész egyszerűen, aki edzőnek áll, ő neki nem csak az lehet a célja, hogy taktikát tanítson, vagy jó erőlétet adjon a játékosnak, hanem hogy jó embert neveljen. Tehát edző az legyen, aki jobb emberi akarja tenni azt, aki hozzá
hozzá tartozik. De szép volt. Emil? És itt van még egy rácsatlakozás. Ha már megtaláltuk, volt egy kérdésed, hogy honnan lehet látni, hogy baj van. Hát először a gyerek lelkes volt, elkezdett járni, és valami megtörik. Már nem akar annyira edzésre menni. Az edzésen bizonyos szituációkat kerül. Az edzés után már nem esetileg, mert vannak hullámhegyek, hullámvölgyek, főleg, hogyha valakinek magával szemben elvárásai vannak. Ilyen magába zárkózós, mintha nem mondaná valami, ezek azok a jelek, ami az esetek több mint 90%-ában valamilyen csapaton belül bántalmazásra utaló jelek, és ott a edzőnek, szülőnek együttműködve fel kell tárnia, és ami ezzel kapcsolatban lényeges, hogy ezek a bántalmazási szituációk, erőhelyzetek, ezek úgy alakulnak ki, hogy úgy erősödnek fel, hogy valaki elkezdi, és a többiek nem védik meg úgy, mint abban a videós példátban, hogy de ott megvédték, mert ők is attól félnek, hogy bántalmazottá válnak. Tehát, hogy itt a csapattársaknak is, vagy a hakel osztálytársaknak megvan a lehetősége, hogy álljanak mellé, mert előbb-utóbb ők is áldozattá válhatnak, és igenis kérjenek segítséget. Akivel pedig történik ez, meg kell tanítani neki azt, hogy mondja, hogy nem, ezt miért csinálod, de ne csináld. Jut valameddig vele. Csapattársak álljanak mellé, hogy ezt te hagyd abba, már annak célozva, címezve ezt a mondatot, aki ezt elkezdi, és ennek, ha ez már eddig eljutunk, igenis az kell, hogy legyen a következmény, hogy minimum az edző, de akár a klub, vagy jó szervezett szövetségek esetén, akár a Nemzetközi Szövetség tudhat egy kis faluban történt esetről. És itt igazából rákötünk, ami számomra így a legfontosabb szerintem, hogy ez a kommunikáció, hogy egy olyan kapcsolatot tudjunk kialakítani szülőként, hogy törekedjünk arra a gyerekünkkel, hogy bármilyen témában, bármilyen kellemetlen helyzet is, amit annak él meg, oda tudja jönni, és azt tudja mondani, vagy az édesanyjának, vagy az édesapjának, hogy figyelj, ez káz, ez tök szarul esik, ez szerintem nincs így jól, ugyanis hogyha ez az alap szerintem megvan, akkor nem fogja, én azt gondolnám, bármilyen kellemetlen szituációban is ezt elnyomni magában, és nem elmondani senkinek, hanem ha van egy jó kapcsolat a szülő és a gyermek között, szerintem az alapkommunikáció az teret nyit szerintem mindenre. Most itt a végén a kedves hallgatók Muszimbe Dávid Deniszt, előtte dr. Neszmi Emilt, és még előtte Varga Dánielt hallották, a műsorvezető pedig Rónai Egon volt. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm a figyelmüket. Viszonthallásra, viszontlátásra.